Ahoy! Lansták AP vagyok, üdvözöllek a Sevatos Krokinol csatornán, ahol bemutatom, mennyire szenzációs játék a Krokinol, és felesleges rohanni, mert minden pöckölés számít. Az év első videójában, amit készítek, először is boldog új évet szeretnék kívánni mindenkinek, és nagyon szépen megköszönni az eddigi feliratkozóknak, és bárkinek, aki követi vagy nézi bármilyen jellegű videómat, akár ez egy shorts, valamilyen pöckölésről, vagy valami fajta elemzős agymenésem. A mostani videóban, ahogy korábban ígértem, a kanadai utunk és a kanadai világbajnokságon való részvétellel kapcsolatban szeretnék egy mélyebb beszámolóval szolgálni. Ugye 2023 tavaszán gondolkoztam el azon, hogy igazán szeretném magam kipróbálni kanadai versenyen, és mivel tudtam, hogy ez nem lesz egy, több versenyes lehetőség, Magyarországról Kanadába utazni nem annyira egyszerű, nem kivitelezhető, ezért úgy gondoltam, hogy a legméltóbb és a legjobb dolog az lenne, hogyha elutaznánk Kanadába a Kanadai Krokinol világbajnokságra. Úgyhogy Briennek, a feleségemnek mondtam, hogy lehetséges, hogy elutaznánk minimum 2 hétre, ő egyből mondta, hogy nem 2 hétre, hanem 3 hétre. Úgyhogy 3 hétes nyaralásunk az nagyon jól telt Kanadában, alapvetően 7 különböző szálláson voltunk az első 6 napban Toronto és környékén, a legfőbb nevezetességeket és dolgokat látogattuk meg, természetesen voltunk a Niagaránál is, illetve picit meglepő módon nem hoki NHL meccs volt az, amire először el tudtam menni, mint major sport a tengeren túlon. Részben azért, mert a Toronto már nem volt érdekelt a rájátszásban, de javában zajlott a baseball szezon, és a Toronto helyi csapata, a Blue Jays, pont a nyilvános kirendelésünk estéjén volt egy hazai mérkőzése, úgyhogy miért is ne elmentünk arra is. Torontóban nekem a legnagyobb élményekkel, amik szolgáltak a klasszikus nevezetességeken túl, például, hogy részvényesként persze fel kellett menni a CN Towerbe, az nekem egyértelműen a Hockey Hall of Fame volt, illetve a Ripley Aquarium, de az egész akvárium kialakításában családbarát jellegéből adódóan nagyon szenzációs volt. Ezen túlmenően Torontóban rengeteg más nevezetességet is meg lehetett nézni, és állatkertben is voltunk, és egyéb helyeken is. A torontói első szűk hetet követően egy hosszú hétvégére a Tavistoki világbajnokságra, vagy a Tavistock környékére utaztunk, és ott a egyéb nagy tavak, mint Erie és Huron tópartjait is meglátogattuk, és oda esett ugye a Tavistoki világbajnokság versenye is arra szombatra, erre egy kicsit később, magára a versenyre egy picit részletesebben fog majd még kitérni. A Tavistocki Krokinolos hosszú hétvégét követően pedig eljátogattunk az Ezer-szigetekhez, a Thousand Islandshez, ott töltöttünk pár napot, hajókáztunk, szenzációsan gyönyörű környezetben voltunk, és a Thousand Islands-es pár napot követően pedig elutaztunk Montrealba, ahol találkoztunk egy nagyon kedves amerikai angol tanár barátommal, Kevinnel. Nagyon jó volt újra látni hosszú évek után, és azt követően Montrealból pedig arra a célpontra utaztunk el, arra a helyszínre, amit Brigi szeretett volna leginkább meglátogatni. Ugye azt mondta, hogy ha Kanadába megyünk, akkor a Prince Edward szigetekre mindenféleképpen el fog látogatni, és az utolsó 6 napot a 3 hétből a Pein töltöttük, ahol Brigi mindenestül felforgatta az N könyvekhez, Anne of Green Gableshez köthető helyszíneket, könyveket, még musicalt is néztük rögtön az egyik első este. Úgyhogy nagyon jól éreztük magunkat az egész kanadai út során, nagyon barátságosak voltak a kanadaiak, úgyhogy ilyen pozitív közegben, remek környezetben, hatalmas területen, ettől ugye gyönyörű országról van szó, és a verseny hatására is ugye egyértelműen, fellelkesedtem, hogy mi mindent lehetne még csinálni
amit meg lehet csinálni például Kanadában, hogy azt akár meg lehetne csinálni nem kicsiben, Magyarországon valamilyen módon. A kanadai élmények és a versenyhatására is határoztam el, hogy megvizsgálom, hogyan tudnék hozzájutni, beszerezni megfizethető áron befektetés gyanánt krokinoltáblákat, hogy azokkal majd rendezvényeket, stb. Tudjak itthon majd rendezni. És ha már van több krokinoltáblám is, akkor a kihasználatlan krokinoltáblákat akár még bérbe is tudnám adni. Mert hogy ugye eléggé nehezen beszerezhetőek és megfizethetőek magyar szemmel nézve a krokinoltáblák. Na de akkor térjünk vissza magára a versenyre. Az egész úgy indult, hogy ugye tavasszal már érdeklődtem, és Nathan Walsh nagyon kedvesen megválaszolta, hogy még van hely a versenyző egyéni kategóriában jelentkezni. Azt követően én ugye, egyéniben egyből regisztráltam is a versenyre, és akkor Nathan Walsh ajánlotta, hogy ha páros partnert keresek, de a legjobb módja annak, hogyha én szeretnék bárkivel is együtt játszani, van, hogy a National Crokinole Association Facebook csoportjába beldobok egy posztot, és akkor meglátjuk, hogy jelentkezik-e bárki, aki velem összeállna, mint egy külföldi magyar lelkes játékossal. Úgyhogy én ezt szerint tettem, kiírtam egy rövid posztot, és nagyon kedvesen Doug bácsi jelentkezett, és rám írt, hogy ő nagyon szeret játszani, és szívesen a páros kipróbálná a szolidős kategóriában. Én nagyon szívesen csatlakoztam, voltam, hogy nekem nincsen elvárásom, csak szeretnék játékban lenni az adott verseny során. Ugye a világbajnokság délelőttjén az első felében a páros versenyek zajlanak, és akkor a délután és este zajlanak az egyéniek. Úgyhogy nekem mindenféleképpen az volt a célom, hogy én bemelegítésként, a kanadai táplálkozó hozzászokásként tudjak gyakorolni minél többet, és játékban legyek. Úgyhogy megbeszéltük, hogy akkor közösen szívesen elindulnánk, úgyhogy ő a párosban ő nevezett nekünk. Úgyhogy ezt követően, hogyha megvolt már a nevezés, ki kellett találni ugye az útvonalat, arról ugye már az előző részben röviden beszéltem, de a verseny kapcsán pedig én nem vertem itthon Magyarországon nagy dobra, hogy én el fogok látogatni Kanadába, Vilabanyosba, pár embernek elmondtam, és a nagyon kedves ismerősöm Létai Dani felajánlotta egy héttel a kanadai verseny előtt, hogy neki van Tracy Boldja, úgyhogy szívesen kölcsönödésre játszik velünk gyakorlás zsenát, mert hát a kanadai táblák igenis jelentősen különböznek, főleg a VAX is. Ugye más a korongok csúszását segítő anyag, úgyhogy én megköszöntem neki, úgyhogy találkoztunk és játszottunk, és kölcsön is adta a táblát, és igen, nem olyan, mint amihez én szokva vagyok. Azok alapvetően jóval gyorsabbak, csúszósabbak azok a táblák, az ütközőik keskenyebbek, és mondjuk a Wurastik tábla esetében a Wurastikes korongok pedig kisebbek is, illetve a lyuk mélyebb is középen, és akkor emellé társul még az említett VAX és a kukoricó keményítő közti különbség, míg Magyarországon csúszóport használunk, ugye Kanadában vagy a tengeren túlon, meg általában más versenyeken is inkább a VAX-ot használják. Úgyhogy ezután elutaztunk Kanadába, és akkor a kanadai június 3-ai világbajnokság előestéjén volt egy ilyen találkozó, ahol bárki oda mehetett már a helyszínre, és akkor gyakorolhatott, ismerkedhetett. Nagyon jó alkalom volt ez ismerkedni és megismerni személyesen azokat, akiket korábban csak videón láttam. Úgyhogy már aznap este találkoztam például Jeremy Tracyvel, Josh Carafiello-val, illetve Nathan Walsh-sal is, mindegyikkel beszélgettem és játszottam is jó pár játékot, illetve nem csak játékosokkal találkoztam, hanem mindazokkal, akik a játékosok hozzátartozó és segítők, családtagok, úgyhogy találkoztam ugye a Nathan Walsh szüleivel is, illetve Claire és Kate Kapferrel is, továbbiakban még összefutottam ugye Roy Campbell-el is, akit előzetesen, hogy is mondjam, magasabbnak gondoltam a videók alapján, de egy nagyon-nagyon jó fej, nagyon nyitott, nagyon jó humorú fickó Roy, úgyhogy ő is nagyon kedves volt, nagyon érdeklődő volt velünk kapcsolatosan. Jó hangulatban mentünk vissza a szállásunkra Brigével, és vártuk a
következő napot. Az igazsághoz tartozik, hogy annyira izgultam, hogy csak 2 órát tudtam aludni, de hát ez van. Tudtam, hogy majd be fog ütni napközben a kómod, de reméltem, hogy majd tudok aludni verseny közben akár egyet, és akkor rendben leszek a délutáni esti egyéni verseny részre. Úgyhogy korán indultunk a versenyhelyszínre, és akkor ugye személyesen még több kanadai játékossal és amerikai játékossal is összefutottunk. Volt szerencsém Justin Slaterrel edzeni, Clark Hofferrel is ugye az egyéni rájátszásos szakaszban is volt, több mint 1 órát játszottunk és pöszköltünk, nagyon-nagyon jó volt, minden tét nélkül csak a szórakozás kedvéért, csak a játék kedvéért. A Billing testvérek elképesztően kedvesek és odafigyelők voltak, szinte mindenhol előfordultak a csarnokban. Ugye nem kell ezt említeni Nathan Walshról is például, illetve az egyéb önkéntesekről, hozzátartozókról. Elképesztő módon jól meg volt szervezve és lebonyolítva mind a különböző divíziókban, mármint a párosban, a Q, a versenyzői szabadidős és junior kategóriákban, tehát minden szakaszban, a páros és egyenesében 4 külön divízióban lehetett ugye versenyezni, rengeteg versenyző volt, nagyon-nagyon-nagyon jó érzés volt rengeteg emberrel, krokinol szerető emberrel találkozni, játszani, és rengeteg krokinol táblát egyben látni. Igen, szenzációs volt. A versenyeredményekkel kapcsolatosan, hát igazából Dag bácsival győztes statisztikákkal, győztes eredménnyel fejeztük be a 8 páros mérkőzésünket, úgyhogy összességében a 25. helyet szereztük meg, azt hiszem, több mint 50 szabadidős páros közül, úgyhogy azt követően volt az ebédszünet, illetve nyilván a páros rájátszás mérkőzései. Én ezt arra használtam ki, hogy pihenjek és aludjak egy kicsit. Úgyhogy utána volt szerencsém bemelegíteni több kanadai játékossal is, úgyhogy jókat pöszköltünk. Próbáltam minél jobban hozzászokni ugye a kanadai nekem lassabb táblákon, és a lassabb táblákon a megszokás, vagy tehát a gyakorlat az azt hozta ki, hogy én többször lerövidültem, és lerövidülni egy egyéni párharcban az ugye az a rosszabbik eset krokinolban, amikor megáll a lyuk előtt a korong, és az ellenfél egy könnyebb touch 20 vagy hanger 20 vagy TK 20 tud elérni. Mindezek ellenére is én igyekeztem minél jobban alkalmazkodni a táblákhoz, és igen, már itt leszögezem, hogy bár a táblák, hogy is mondjam, hozzászokásáról beszélek, soha semmi sem a tábla problémája, vagy semmi sem a tábla hibája, mindenkinek ugyanazok a táblák álltak rendelkezésre az adott párharcban, ugyanannyi ideje volt arra, hogy alkalmazkodjon hozzá, és meg tudja nyerni, minél több pontot tudjon szerezni, ügyesebben tudja játszani rajta. Úgyhogy én is ezt nehezen, de elfogadtam, hogy nem tudok úgy játszani a kanadai táblákon, mint amihez szokva vagyok, és ezért nekem változtatnom kellett, és igyekeztem is változtatni bizonyos szempontból a játékomon. Az egyéni versenyben pedig véletlenszerűen sorsolták ki a 100 játékost az 50 asztalra, hogy ki játszik kivel. Én ugye alapvetően azt szerettem volna elérni a kanadai világbajnokságon, hogy a rájátszásba jussak, tehát a legjobb 16 közé szerettem volna kvalifikálni magam az alapszakaszt követően. Ezt tudtam, hogy nekem mérkőzésenként átlag ilyen 6 pontot kell szereznem, tehát 8 szerezhető pontból 6 pontot kell átlagban szereznem, tehát minden 4 játékból 3-at meg kellene átlagban nyerni, és jól is éreztem magam az alvást követően már a délután, tehát ott voltam fejben, tudtam koncentrálni, semmilyen kifogásom nem lehet, és nem is volt, úgyhogy a random sorsolást követően én úgy számoltam, hogy igen, van 100 versenyző, vannak a neves kanadai és amerikai játékosok. Hát, ha jól számolok, akkor kis szerencsével a 10 mérkőzésemen találkozok, szembe jön majd 2 neves
játékos, nagyon jó játékos, és amikor el kellett foglalni a helyünket, akkor közvetlenül mellettem foglalt helyet például John Conrad, illetve Reed Tracy, úgyhogy nagyon örültem, hogy én velük együtt fogok forogni, úgyhogy ellenük biztos nem fogok játszani. Az első ellenfelemet sikerült megvernem 6-2-re, és akkor jött a második mérkőzésem. Nolan Tracy-t sikerült kapnom egyből második ellenfélnek, úgyhogy vele egy igen szoros mérkőzést játszottam. Nekem sikerült egyszer egy nehezebb pöszkölést megütni, és ennek következtében én nyertem 6-2-re abban a körben. Ezt követő ellenfelem ellen egy döntetlent játszottam 4-4, és olyan, hogy is mondjam, megtiszteltetésben volt részem, hogy Andrew Hutchinson következett, mint negyedik ellenfél, vele is egy nagyon szoros mérkőzést tudtam játszani, de 6-2 lett oda. Ezt követően picit már, hogy is mondjam, nem mondom, hogy a lelkesedésem alábbhagyott, csak így éreztem, hogy hát már 2 igen erős játékossal játszottam, és még csak 4 meccsen vagyok túl. Igen, össze kell kapnom magam, és stabilan és kiszámíthatóan, konzisztensen kell játszanom. Ezek után jött az 5. ellenfelem, ő Travis Skinner volt, akit én korábban nem ismertem, nem hallottam róla, nem láttam róla felvételeket, mérkőzéseket. De Travis Skinner is egy elképesztően erős, jó amerikai játékos. Hozzám hasonlóan ő is otthon egyedül gyakorol, nagyon szimpatikus volt. Ő is megvert 6-2-re. Egy számomra igen lassú tábla volt, de tök mindegy, neki is ugyan lassú volt az a tábla. Úgyhogy ezt követően is játszottam még jó pár játékossal. Egy nagyon jó amerikai játékosok jöttek egymás után, és érzékeltem, hogy az eredményeim, tehát ekkor igazából az 50%-os, hogy is mondjam, sikerrátát sem sikerült elérnem, de nem törődtem ezzel, csak próbáltam minél jobban játszani, már tudtam, hogy nagy valószínűséggel esélyt tovább a rájátszásba, és akkor jött a 8. mérkőzésen, Jeremy Tracy volt a következő ellenfél. Nagyon jó volt, egyben voltam Jeremynek a meccsét, hogy nem hiszem, hogy milyen neves játékosok ellen tudok játszani, mármint, hogy ezt dobja a sorsolás. És akkor emlékszem, viccesen mondta a szomszédjának, hogy időn egy magyar játszani Kanadában, kanadaiak ellen, és panaszkodik, hogy kanadai ellenfelé vannak. Úgyhogy jót nevettünk, játszottunk vele is egy nagyon szoros játékot, de 6-2-re ő nyert. Az utolsó 10. mérkőzésem volt Dan Hepburn ellen, és akkor már ugye tudtam, hogy igen, akkor 9 mérkőzés után volt 34 szerzett pontom, és mindenféleképpen szerettem volna 50% fölé kerülni. És Brigi végig szurkolta hátorról, integetett, és akkor én már intettem neki, hogy ez nem fog menni, nincs elég pontom ahhoz, hogy rá is esélyem legyen a továbbjutásra. És akkor volt az, hogy Brigi lejött, leszaladt a lelátóról, és akkor elnézést kértem az ellenfelemtől, Dentől, mielőtt még elkezdődött volna a játék természetesen. Tehát az átölés is időben volt, és akkor én is kifutottam a szélre, és akkor megöleltük egymást, és sok sikert kívánt. És nekem az volt a torna csúcs pillanata, hogy az én kedves feleségem lejött szurkolni, és megölelni. És ezt követően hát Dannek nem volt így szerencséje ellenem, egy 8-0-át sikerült összehoznom ellene, és így 42 ponttal megcsípni a 43. helyet. Végeredményben nagyon elégedett voltam a teljesítményemmel, bár ugye a táblákhoz való alkalmazkodás nem tudott olyan gyorsan végbe menni, de amit tudtam, mindent megtettem. Mivel ilyen nagyon erős ellenfelekkel játszottam, bár csak a 43. helyet sikerült megszereznem a 42 ponttal a 100 versenyzőből, de összességében a 13. legtöbb 20-as lőttem. Ez ugye leginkább annak a jelzése, hogy igen erős ellenfelek ellen tudtam játszani, majd sok jó ellenféllel tudtam játszani. Ja, hát utána nyilván körbe kérdeztem, hogy ki hogyan végzett, ki kivel játszott, és akkor egyből így érzékeltem, hogy igen, én játszottam Andrew Hutchinsonnal, aki végül a második lett, játszottam Jeremy Tracyvel, aki az 5. lett, játszottam
Travis Kinnerrel, aki 10. lett, játszottam Nolan Tracyvel, akit megvertem, és így hozzárultam ahhoz, hogy ő ne jusson be a 16 közé, tehát a 17. lett. Játszottam még ugye a Mark McLeary-vel, Mark Pionzóval, akik ugye a 26.-25. helyen végeztek, és Dan Hepburn-nel is, aki 33. Tehát 7 játékossal játszottam a 10-ből, akik az első harmadában voltak a nevezőknek, és az a végső eredményeik szerint. Úgyhogy úgy ítéltem meg, hogy egy nagyon playoff-szerű alapszakaszom volt, úgyhogy így relativizáltam az én eredményemet, de minden esetre utána felszabadultam. Egy órát játszottam Clark Kopferrel, nagyon jó volt, és utána pedig végignéztük az elődöntőket és a döntőt is. Közben Jeremy Tracyvel beszélgettem a versenyekről, táblákról, egyebekről, nagyon, nagyon nyitott volt, nagyon kedves volt, és nagyon konstruktív volt minden tekintetben. Elképesztően nagy versenyélmény, emocionális élmény, és igen, nagy boldogságforrás volt. Leginkább a kapcsán, hogy ott tudtam lenni, jól tudtam versenyezni, és a feleségem mindvégig ott volt mellettem, sőt a legvégén még inkább ott volt mellettem. Nekem ez volt a legfontosabb. Ennyit szerettem volna így elmondani hosszabban, mint gondoltam, de szerintem még sokkal többet is tudnék beszélni a Krokinol versenyről, nem elemzési szempontból, csak hogy ki mindenkivel találkoztam. Voltak még olyan amerikai versenyzők, akikkel nem játszottam, de nagyon kedvesek voltak és érdeklődöttek, például Mark McLeary, Magic Mike is odajött hozzám, és mindazonáltal nem csak velem, mint magyar versenyzővel, minden európai versenyzővel. Nagyon kedvesek voltak. Ugye Ian Witt volt ott ugye Angliából, Antonio volt ugye a spanyol, korábbi spanyol bajnok, Germán Angus volt ugye a svéd, aki szintén szerepelt, négyen képviseltük az európai országokat a VB-n, elképesztő barátságosság, nyitottság és kedvesség fogadott minket verseny alatt, előtt, közben és után is. Úgyhogy én nagyon szívesen visszamennék még a Krokinol VB-re. Azóta már természetesen vettem Jeremy-től egy Tracy boardot, ugye, úgyhogy én már fél éve ezen gyakorlok, és ennek meg is van az eredménye. Ennyi lett volna a kanadai útunkkal, illetve a versennyel kapcsolatos összefoglalom. Ha tetszett, küldj nyugodtan egy lájkot, vagy iratkozz fel a csatornára. Köszi szépen a figyelmet, sziasztok!